Sziasztok, bakok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy az év utolsó 3 hónapjában, október, november és december, milyen energiákat várhattok az élet bármely területén, mert megnézzük a kártyák jelentését a szerelem, kapcsolat, valamint a pénz és a karrier vonatkozásában is, de mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzletekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit, de lássunk is hozzá. Először is az orákulum kártyát nézzük meg, ahol neked a 10-es jött ki, a befejezetlen szimfónia. Tehát ez a kártya arra utal, hogy van az életedben valami, amit elkezdtél, és nem fejezted be. Van valami, amit nem zártál le. Ez lehet egy kapcsolat, lehet érzések, lehet valamit ki kell fizetni, lehet, hogy tanulmány, vagy akár valamilyen kreatív dolog, egy dal, egy festmény, bármi, amit belekezdtél, és igazán nem vitted a végéig. Tehát ez a kártya arra próbál ösztökélni, hogy amit elkezdtél, azt fejezd is be, mert az valami jó dolgot fog hozni az életedbe. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a kelyhek 6-os van, ami egy nagyon kedves, harmonikus, szeretetteljes energiát hoz az életünkbe, a szeretet, az ártatlanság, a kreativitásnak a szimbóluma, tehát lehet gyerekek, akikkel foglalkozol, vagy ugye kreatív, bármilyen kreatív területen dolgozhatsz. De ez a kártya igazán ugye a szeretetnek az adás kapásáról is szól, valamint általában visszautal a múltra, amikor lehet, hogy túlságosan sok az emlékeinkre fókuszálunk, vagy van itt valami a múltba, amit még igazán nem zártunk le, lehet, hogy összefutunk valakivel, régi ismerős, osztálytárs, szerető, kollega, igazán bárki, akit már nagyon régen nem láttál. Az első lapja a kirakásodnak az érmék 6-os. Tehát az érmék 6-os, mint minden 6-os, az egyensúlyról szól. Itt általában ugye a pénzügyek kerülnek szóba, a pénzügyi egyensúly a legfőbb témája ennek a lapnak. Jelentheti azt, hogy sikerül egyensúlyozni a pénzügyi helyzetedet, több pénzt kapsz, vagy valamilyen pénzügyi segítséget kapsz, mert az alap témája ennek a lapnak, hogy valaki, aki hatalmi pozícióban van, az segít neked pénzügyileg. Aztán ugye ez a lap jelezhet ugye fizetésemelést, bónuszt, vagy bármilyen pénzügyi segítséget. Például, hogyha befektetőket keresel egy vállalkozáshoz, vagy hitelt szeretnél felvenni a vállalkozásodhoz, vagy pedig mert lakást, autót szeretnél vásárolni, jelzi azt, hogy azt a pénzügyi segítséget, amire szükséged van ehhez, azt meg fogod kapni. Lehet néhányatoknál valamilyen mecénás jön be, aki valamilyen támogató. De alapvetően ez az univerzum segítségét is jelentheti, és hát az mind a kelyhek 6-os, mind az érmék 6-os jelezheti azt, hogy az univerzum valamilyen ajándékot hoz. Lehet, hogy 2 ajándékot kapsz a születésnapodra az univerzumtól. A következő lapja a kirakásodnak az a bolond. A bolond, ami az új kezdeteknek a szimbóluma, amikor egy lépést teszünk egy új irányba, ahol nem biztos, hogy megvan az összes tapasztalatunk, de elég van ahhoz, hogy elinduljunk. Tehát mindenképpen itt valamilyen új irányról szól, irányváltás, lehet egy új állás, egy új karrier, egy új vállalkozás, egy új kapcsolat, vagy egy meglévő vállalkozásba, vagy egy kapcsolaton belül valamilyen előrelépés, irányváltás, előrehaladás. A következő kártya az a kelyhek királya, ami egy udvari lap, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a király az a szív és az ész egyensúlyáról szól. Mert alapjában véve egy nagyon érzőszívű szeméről van szó, aki odafigyel az érzéseire, a szívéből irányít, de nem hagyja azt, hogy ezek az érzések felülkerekedjenek rajta. Mert használja a logikát, az eszét, és ezért nagyon kiegyensúlyozott, nagyon jól tudja kezelni minden helyzetet,
nagyon jó diplomáciai készségekkel rendelkezik. Tehát ilyen szempontból lehet, hogy a diplomáciai készségedre ebbe az időszakban nagyon fontos, de jelzi azt is, hogy bármilyen dolog, ami az utadba kerül, meg tudsz vele birkózni, nagyon kiegyensúlyozottan tudod kezelni. Ez jelentett egy vezetőt, egy vezetőállást, egy apa figurát, egy nagyon megbízható, lelkileg stabil szemét, aki szeret segíteni. Aztán a következő lap, aminek jelentése van a számodra, az az erő kártyája, ami jelzi azt, hogy bármivel meg tudsz birkózni, ami az utadba kerül. Nagyon erős, bátor, magabiztos vagy. Olyan döntéseket hozol, amivel megleped a körülötted lévő embereket. A magabiztonságod nagyon-nagyon fontos, a kisugárzásod ebben az időszakban, bármit akarsz elérni, ha egy kapcsolatot, ha egy állást, vagy egy üzletet akarsz megszerezni, légy magabiztos, mert az nagyon fontos lesz. Igazán lebírsz akár egy bikát is birkózni, annyira erős, annyira tele vagy energiával, mint Toldi. A következő lap az egy újabb 6-os, a szeretők. Tehát a szeretők az a vonzás törvényét szimbolizálja. Amikor valamilyen hasonló dolgot vonzunk az életünkbe, nagyon erős kapcsolati kártya, a lélektársi kapcsolatokat írja, lehet, hogy már a lélektársaddal vagy együtt, vagy a lélektársad már úton van feléd, de alapjában az egy kiegyensúlyozott kapcsolatról szól, ahol nagyon nagy a vonzerő, de lehet egy üzleti kapcsolat is, ahol mindkét fél jól jár ebből a kapcsolatból. Jelent egy nagy-nagy döntést, egy nagy-nagy igent is. Lehet házasság, eljegyzés, ilyen szempontból. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat. És persze ne feledkezz el a kommentekről se. Mindig érdekel, hogy mennyire rezonál ez a kirakás a ti életetekre vonatkozólag, valamint írj be pozitív megerősítéseket. Például azt, hogy nagyon kiegyensúlyozott vagyok, bármivel meg tudok küzdeni, amivel akarok, de folytassuk. A következő lap az a kardok 6-os, tehát itt a 6-osok azok nagyon-nagyon nagy jelentéssel vannak, amiről majd fogunk egy kicsit később beszélni ez a kártya után. Tehát a kardok 6-os alapvetően arról szól, hogy magad mögött hagyod a nehézségeket, a problémákat, és végre egy nyugodt, békés időszak jön az életedbe. Ezek a hullámok, azok már mögötted vannak, itt is jelzi az, hogy a hullámok mögötted vannak. És igazán itt bármit magatok mögött hagyhattok, egy állást, egy vállalkozást, egy iparágat, egy kapcsolatot, de alapvetően lehet, hogy csak a nehézségeket. Aztán beszéljünk a 6-osokról, mert hát itt ugye ennyi 6-os elég ritka, 6-6-6-6, 4-6-os. Ez egy angyal szám, és lehet, hogy ebben az időszakban ez egy nagyon-nagyon fontos szám. Nem kell tőle megijedni a hülye filmek miatt, mert ugye a 6-os az a harmónia, az egyensúlyról szól, tehát ha visszagondolsz az összes 6-osnál, erről beszéltem, hogy itt ugye van lelki egyensúly, pénzügyi egyensúly, vonzás, kiegyensúlyozott kapcsolat, a nehézségek magad hagyása, stb. A béke. Tehát itt alapjában véve itt valamilyen egyensúlyról szól. Pénzügyi, spirituális, gyógyulásnak is a megtestesítője, a szeretetnek a sima áramlása, az adok, kapás, tehát ez lehet az otthon, a család, az együttérzésnek a megtestesítője, valamint a gyógyulás és a harmóniája is. Tehát lehet, hogy valami gyógyulási folyamaton mentek keresztül, lehet, hogy itt ugye egyensúlyozni kell valamit, pénzt, gondolatot, érzéseket, belső gondolatokat, vagy bármit. Aztán ugye jelezheti azt is, hogy jó úton vagy, ez a sok 6-os, tehát ez egy visszaigazolás arra. És ugye amiket még beírhatsz a 6-osra vonatkozó megerősítések, az például, hogy
harmonikus életet teremtek magamnak, valamint azt, hogy hagyom, hogy a szeretet könnyen áramoljon az életembe. Tehát tudok a szeretetet adni és kapni. Tehát a következő lap nem egy 6-os, hanem egy 8-as, a kardok 8-as, ami jelzi azt, hogy itt a gondolatokkal egy kicsit foglalkozni kell, mert amikor a kardok 6-os kijön, akkor valamit túl gondolunk, túlságosan belegabolyodunk a gondolatainkba, és úgy érezzük, hogy nincs kiút valamiből. Itt lehet valami múltbeli esemény, vagy lehet, hogy túlságosan a múlt fogságában vagytok, úgymond. Amikor ugye ez a kelyhek 6-os és a kardok 8-as úgy összejön együtt. De igazán én azt látom, hogy ezzel a bolonddal sikerül kilépni belőle. Tehát próbálja gondolatokon egy kicsit dolgozni, hogy ezeket elűz, mert ugye ami a probléma a kardok 8-asnál, hogy sokkal rosszabbnak látjuk néha a helyzetet, mint az ami, és a gondolatok miatt nem látjuk a kiutat valamiből. Aztán az utolsó lap ebben a kirakásban a kardok ásza, ami a megvilágosodásé, amivel simán levághatod azokat a kötöttségeket. Tehát alapjába véve itt egy új kezdetet jelent, ami mentálisan stimuláló, ez lehet egy munka, lehet egy kapcsolat, ahol egy hullámhosszon vagytok, de lehet az igazság kiderülése, valamint a megvilágosodásé is, győzelmet is hozhat valamilyen formában, vagy akár valamilyen jogi dokumentumot, vagy szerződést. A pakli alján pedig a kiegyenlítődés, a mértékletességnek a kártya van, ami a gyógyulás, a türelemnek a kártyája, az előrehaladás, a lassú, de biztos előrehaladásé, ami ugyancsak itt az egyensúly, tehát ennél is megjelenik az egyensúly, amikor megvan minden összetevőd ahhoz, hogy elérd azt, amit szeretnél, csak az arany középutat kell választani, nem kell semmi őrültségbe belemenni, hanem türelmesnek kell lenni, türelmesen kell előre haladni. Valamint megjelenik a védelem is, ugye a két angyal, a kiegyenlítődés az az egyik tipikus védelmi kártya. Aztán ebből a pakliból pedig az esernyő jött ki, ami jelzi azt, hogy minden egy tető alatt, konszolidálás, amikor ugye minden munka egy fedél alatt van, többfajta szerepet is betöltesz, elég messze érsz, és ugye le vagy fedve, tehát ez is alapvetően a védelemnek a szimbóluma, tehát bármit is csinálsz, itt valamivel kapcsolatosan védve vagy, és alapvetően ez a kirakás a harmóniáról, az egyensúlyról szól. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és egy nagyon kiegyensúlyozott utolsó 3 hónapnak nézhettek elébe, és remélem, hogy újra üdvözölhetlek.